Lídiával ez a ház volt a mindennapjaink színtere. Itt nevettünk, itt sírtunk, itt éltünk. Mióta elment, már nem érzem otthonosan magam. Ez a ház már nem az én otthonom. Mégis fontosnak tartottam, hogy itt legyen a megemlékezése. Mert imádott itt élni. És végül ebben a házban halt meg. Egy számára kedves helyen, ahol biztonságban érezhette magát. Sokakban haragvás merülhet fel a feleségem felé a korai távozása miatt. Én mégis arra kérlek benneteket, hogy ne haragudjatok rá. Problémái olyan elviselhetetlenné fajultak, hogy már egyikünk se segíthetett rajta. Még én sem. Csak remélni tudom, hogy megnyugodott. Most már pihenhetsz, kedvesem. Meg leszel egyedül, Károly. Köszönöm, hogy eljöttél. Tudom, ez még korai, de jövő héten... Már holnap folytatjuk a próbán. Köszönöm, hogy eljöttél, tényleg. Jó utat. Jézusom alma! Bocsánat, Károly. Kopogtam, és gondoltam, direkt nem nyitott ki. Megemlékezésnek 1 órája vége. Tudom, de nem bírtam eljönni Lidiának, nem kéne, hogy nem kellett volna. Bemehetek? Elköszönni? Természetesen. Lidia! Milyen gyönyörű a mosolya.
Emlékszem, mikor először találkoztunk. Mintha akkor láttam volna először valódi mosolyt. Ő nem csak mosolygott, ő sugárzott. Milyen kár, hogy az utóbbi egy évben csak színpadon láttam nevetni. Érdekes, hogy felhoztad a napot, amikor először találkoztatok. A mosoly akkor kezdett halványulni. Hogy mondhatsz ilyet? Károly. 5 éve játszom a darabjaidban. Te minden apró részletre figyelsz. Pont a feleséged hervadása került el a figyelmed? Mi jutott beléd? Lídia nem csak a kolléganőm, hanem a legjobb barátom volt. Szerinted kinek sírt órákon át az a szerencsétlen nő a színház öltözőben? Sőt, tovább megyek. Fél éve asszony Lídia mennyasszonyi fátyol nélkül sétált az oltárhoz. Azt a botrányt. Hát nekem kellett leszedni róla, mert csúron vizesre sírta. Azt mondta, hogy nem jegygyűrűt raknak rá aznap, hanem bilincset. Hazudsz. De nem is vártam volna tőled többet. Takarodj. Nem kell kétszer mondani. De őt nem hagyhatom itt veled. Add vissza, te hülye! Puskacsövet vacsorázol, te kegyetlen pöcs!
Károly, ez gyönyörű. Ilyen helyen felnőni. Hát most már értem, honnan van az ekkora fantáziád. Na, várd meg, amíg bemegyünk, kedvesem. Ez fantasztikus. Gondolom, ettől együtt tudod, hogy kicsodák ezek. Anyám egész gyerekkoromban tanítgatta a neveket, de csak azok maradtak meg, akiknek az arcától féltem. Szegény anyám, most forog a sírjában. Hogy forogna már? Amikor látja, hogy visszaköltöztél abba a házba, amit annyira imádott, pont ahogy akarta. Ráadásul egy ilyen tehetséges, okos színésznővel az oldalán. Ugye tudod, hogy nem muszáj itt élnünk? Tudom, de itt maradunk. Azóta mindig megáll az idő. Az égen néma álló csillagok, a földön csak te vagy és én vagyok. Hallgatsz és hallgatok, szerelmes szó. Lídia. Nem csendű, megáll az idő. Barát talál a Jó reggelt! Jó napot. Csak nem a házasszonya személyesen. Arra még várni kell. De 1 hónap múlva összeházasodunk Károllyal. Ó, gratulálok. Köszönjük, hogy elvállalta ezt a munkát ilyen nagy óraszámban. Tényleg nagyon hálásak vagyunk. A régi kertész sajnos már meghalt, én már nem is ismertem. Szóval mostanában költözött ide? Károly nőtt itt fel, és az édesanyja nem akarta, hogy a halála után üresen álljon a ház. Úgyhogy úgy döntöttünk, beköltözünk. Csodálatos ez a birtok, nem? Ön csodát lát benne, én inkább gyomlálni valót. Nem is keveset. Jó pár hete itt élünk, és még mindig újdonságokat találok, hihetetlen. Jézus atyám, nekem be kell mennem most szöveget tanulni, bocsánat. Önnek jó munkát! Elfelejtettem megkérdezni, teát, süteményt, kér valamit? Ha marad még rám, akkor az idejéből egy keveset. Nem, Károly, én sok mindent megteszek a színészetért, de ez nekem már túl Tested sok. részéről beszélünk, Lídia. Ugyanúgy azok, mint a karjaid vagy a lábaid. De pár évvel ezelőttig még a bokánkat sem lehetett kivillantani, ne viccelj már, most meg azt akarod, hogy kiálljak a színpadra félmeztelenül? Normális vagy, de komolyan! Az ókorban teljesen természetes volt a meztelenkedés. Hát kedves férjem, üdvözöllek a 60-as években, ahol a meztelenkedés a 4 fal közé való. A művészetnek feladata, hogy feszegesse a határokat. A prűdség vagy a saját testünk nem elfogadása ellenmond mindenféle progressziónak. Jó. De ki fog a színpadra állni? Én. Ki válik nevetségtárgyává? Én. Kinek a mellei lesznek mindenféle újságokban? Hát az enyém, nem a tiéd! Lídia,
Te egy színésznő vagy. Nem egy csecsemő. Károly, én tisztelem a te művészetedet. Tényleg, bálványozom, mint feleséged, mint leendő feleséged, és mint színésznőd is. De meg kell értened, hogy ez most sok, és ez nekem nem kellemes, és nem akarok olyat mutogatni másoknak, amit neked tartogatok. A művészetem nem létezik a közönségem nélkül. Ergo a közönségem is én vagyok. Ezek csak kifogások, Lídia. Ha így állok, akkor kénytelen vagyok almának adni a szerepet. Nem. Károly, nem. Fáradt vagyok, Lídia. Dönts reggelig, hogy tudjak előre tervezni. Jó napot! Ilyen korán kezdi a munkát? Nem kéne, csak szeretek itt lenni. Gratulálok az esküvőhöz. A képek alapján biztos nagyon szép volt. Sok boldogságot. Köszönjük, nagyon kedves. A férje itthon van? Nem, a színházban van, valami új darabot próbál éppen. Olvastam az előzőnek a kritikáját az újságban. Biztos vagyok benne, hogy ha nem maga lett volna a főszereplő, akkor most nem lenne ekkora siker a darabnak. Ezt a kert egyik elrejtett zugában találtam. Köszönöm. Az egész esküvői csakram nem volt ilyen gyönyörű, mint ez az egy szelvirág. Be kell valljam, egy ideje már figyelem magát. Ahogy a kertjük egyre jobban szépül és virágzik, ugyan egyre jobban kókad Lídia. Nem boldog. Van magának felesége? És belegondolt már valaha abba, hogy gyakorlatilag egy vadidegennel köti össze az életét, és nem csak a múltjáról, de a legfejtettebb gondolatairól sem biztos, hogy tud. Csak tudja, mostanában úgy érzem, hogy nem ahhoz a férfihez mentem hozzá, akivel én ide költöztem. Tudja? Nem, ezt lehet, hogy még fogom külön.
Károly, el kell mondanom valamit. Károly! Na vajon ki telefonált a színházba, Lídia? És nem a kertészünk személyesen. Remegett a hangja a telefonban. Asszony úr, azért hívom, mert felmondok. Azonnali hatállyal. A feleségem a behívott a hálószobájukba, és azt mondta, a munkán nem csak kertészkedést tartalmaz, hanem a házasszonyának is szolgálatot kell tennem. Én ellenkeztem, asszony úr, esküszöm önnek, könyörögtem. De ő azt mondta, elbocsát és tönkretesz egy életre, ha nem elégítem ki a vágyait. És a gyerekeimmel ezt nem tehetem meg, asszony úr. Ó, Istenem, én többet vissza nem megyek abba a házba. A büszkeségem, a férfiasságom. Lídia mind magáévá tette. Nincs 2 hete, hogy összeházasodtunk. Károly, ez nem így van. Bele se kezdj! Kitalálom. Ő kezdte az egészet. Ő fogott le, ő tette magáévá. Így volt? Igen, így történt. A kertész nem akarja, hogy bármi is kitudódjon, szóval nem emel semmiféle vádat. Gondolom mondanom sem kell, hogy mi is tartjuk a szárdat. 3 hónap múlva premier, és ez kitudódik, akkor senki nem fog tudni elvonatkoztatni a magánéletünktől. Ekkora botrányt. Ez akár az egész darab rovására is mehet. Károly, megerőszakolt, érted? Lefogod, befogta a számot, bassza meg, a feleséged vagyok, nekem kell inned! Hová tűnt a színészi tehetséged? Hát már hazudni sem tudsz rendesen. Nézz körbe, drága feleségem! Csupa üres szoba! Így most már úgy tudjuk leélni a hátralévő életünket, hogy még egymás tekintetével sem kell találkoznunk. Úgy fejezzük be, ahogy elkezdtük. Munkatársakként. Holnap Szent Bálint napja lesz, mindjárt reggel korán. És ablakodnál páradul, ott leszek én, leány. Kelt a legény, felöltözött, ajtót nyitott neki. Bement a lány, de mint lány többé nem jövök ki. Irgalmas úgyse a legény, ójaj. Szégyen, piha. Ha hozzáfér, Ha hozzáfér, hát megteszi. Bizisten rúthiba. Míg meg nem csaltál, elveszesz. Nem azt ígérted el. Úgy is lett volna, esküszöm, nem jöttél volna be. Úgy tűnik, ezeket a sorokat nem csak az életben vagy képes elfelejteni. 1,5 hónap múlva menjen. terhes vagyok. De mi Igen, a nász éjszakánk óta egyszer sem. Akkor... Igen. De ez erőszakból lett. Ezt tudnod kell. Én soha senki mással nem akarnék. Nem akartam volna, csak veled. Tehát nagyjából 1 hónapos lehet? Újra kezdhetnénk együtt. Előről.
és kitörölnénk az emlékeket, és sajátunként nevelnénk, és akkor én erre képes lennék, érte? És érted? Te képes lennél? Drágám, 1,5 hónap múlva premier. És a hasad, ez hogy néz neki? Nyugodj meg. Károly. Beteg vagy, Lídia. Maradj fekve. De mi történt? Én az előbb még... Baleseted volt, Lídia. Egy pár napig nem fogsz tudni lábra állni, de ez jól jön a szövegtanulásnál. Nem lesz, ami elvonja a figyelmedet. Baleset. Nem fáj a lábam. Hova tűnt? Hova tűnt? Micsoda? Hova tűnt a gyerekem? Miről beszélsz? Biztos, hogy Hova tüntetted? rosszat álmodtál. Baleseted volt, Lídia. Tanuld a szövegedet. Nem! Lídia. Figyelj rám. Ez nem így történt. Lídia, kérlek. Hallgass meg. Lídia, kérlek. Ne haragudj. Lídia. Gyere vissza. Kérlek. Ne me quittez pas, il faut oublier tout pour s'oublier qui s'envoie déjà. Oublier le temps d'aimer l'entendu et le temps perdu à savoir comme moi. Oublier ces yeux qui tuaient parfois coup de par quoi le cœur devenu. Ne me quittez pas, ne me quittez pas, ne me quittez pas, ne me quittez pas. On a vu souvent réjaillir le feu de l'ancien volcan qu'on croyait tribut. Il est paraît-il des terres brûlées, donnez plus de blé qu'un meilleur abri. Et quand vient le soir pour qu'on s'élève en bois, le rouge et le noir ne s'épousent pas. Ne me quittez pas, ne me quittez pas, ne me quittez pas, ne me quittez pas.
Ez egyedül volt. Pont olyan volt, mint amilyennek megálmodtam. Hallottad, ahogy tapsoltak nekünk? Nekem tapsoltak. Újból sikert arattam. Miattam állhattál azon a színpadon. Miattam tapsoltak neked. Miattam lehettél színész. Miattam vagy. Lídia! Lídia! Várj! Szólj hozzám, Lídia! Sokáig azt hittem, hogy felfedezhetetlen ez a ház. Hogy mindig találok valami újat. Egy festmény mögé rejtett családi örökség, egy polc mögé becsúszott fénykép, egy felmenőtől származó fejdísz, felbecsülhetetlen értékű tárgyak. De rá kellett jönnöm, hogy erre a helyre a pornál valami sokkal piszkosabb is lerakódott. A boldogtalanság szagától bűzlött. A savanyú szaktól, ami rühként befészkelte magát a bőröm alá. És megfosztott minden örömtől. Örökre. A színpad hozott egyedül megnyugvást, mert ott mások életét élhettem. Amikor rátaláltam erre a helyre, órákig csak álltam tárt karokkal, és hagytam, hogy a szél kimossa belőlem ezt az átható szagot, amit olyan sokáig próbáltam elnyomni 1001 parfümmel. Ez lett az új színpadom. Itt jó volt Lídiának lenni. De amikor a szél már nem fújt többé, akkor tudtam, hogy mennem kell. Én őrülten szerettelek, Károly.
Nem csak teljes szívemből, hanem egész testemmel és tudatommal is. És én ezeket a részeimet óvatosan a tenyeredbe helyeztem. És hagytam, hogy gyengéden bezárd a markod. De te ökölbe szorítottad, és porrázúztál. És amikor a hamvaimból kiáltottam, te csak fújtál egyet. És az én részeim szertefoszlottak. És egyszer csak már nem voltam. Csak te maradtál és a művészeted. Nézd körbe, szerelmem. Most is csak te vagy, és a művészeted. Again, don't know where, don't know when, but I know we'll meet again some sunny day. Keep smiling through, just like you always do, till the blue skies dry